Csak ifjú mafla klonsztán, de a dupla kávénál. Már betelt végleg, betelt már a pohár. Ez a dal, ami szól, egy kicsit nőjes, de ez áll jó. Foci haj, nuki gól, ez Bundesliga fazon, poszterünk a fal. Ez a dal, ami szól, kissé nőjes, de ez áll jó. Hosszú haj, rövid léc, mégis ki vagyok a sztárzenész. Jó! Danke schön, ja! Dieter Boiler, ja! Na szevasz, menjél lefele! Hát én meg leveszem ezt a parókát, mert úgy néztem ki benne, mint Zsámbó Árpi, tényleg nagyon kellemetlen. Thomas Anders már rég levágatta a haját, megmondom őszintén, nagyon szimpatikus fickó, találkoztunk vele egyszer egy fellépésen, végignézte ezt a számot, nevetett, mosolygott, még talán tapsolt is, aztán kiderült, hogy egy szót se tud magyarul. Hála Istennek még nem perelt be minket ezért a kis paródiáért. A dalban elhangzott ez a Bundesliga frizura, erről jutott eszembe, hogy hallottátok, hogy lehet, hogy a Dzsuzsák megy a Reálba. Képzétek el, igen, a Kóba nem kapott kifit, most a Reálba megpróbálja, hátolt van. Vagy a Penny Marketbe. Na mindegy. Szóval ennyit a magyar fotballról. Most viszont egy olyan fickó következik, aki állítólag viszont tud magyarul, de én nem nagyon értem, hogy mit mond. Mostanában a sztárban járatja le magát a zsűriben, de szerintem sokan inkább a dalból ismerik őt. Színpadon a mi Pápai Jocink! Ki kell nyitnod a fület, hogy megértsed az éneket. Az origómat keresem, az indexem majd meglelem. Kievbe én a menyek, meg a sztárnak születtem. TV2-t megvetem, hazaküldtek ott engem. Nyálom állom, ha, handa bandanda. Csak egyet tudtam fixen, hogy rap az mindenképp legyen benne. Tudtam, hogy egyszer leszek még raj. A Kozsó is volt régebben a szamuráj. Indul a mandula, múlik a Jocika gondja. A hajamat mától sztárfodrász vonja. Egy pillanat, ami nem tart örökké. Egy portugál pálya, legszesélyem sincsen. A világ megfordult az utóbbi hetekben. Gondolkodhatok házban, telekben. Az asszony megvárhat majd XL-es csecsekben. Itt van a dal vége, hidegesebb lettem. Nem tudom én, hogy mit kezdjek vele. Hallod a hangomon a pumpa meg. Bennem hosszú ez így, a levegőt kapkodom, a szalagszott a végén, majd jobb, ha megkapom. Nyálom állam, ha, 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 ha. Szépen köszönöm a tapsokat a csodálatos hölgyek nevében is. Gondolom most mindenki engem irigyel, hogy ilyen most már nem. Akartam mondani, hogy jó csajokkal járom a világot. Na mindegy, így jártunk. Egyébként ők voltak az eredeti csajok, a Pápa Jóci velük volt kint Kijevbe. Csodálkozott, hogy nem nyert. Jóci előtt tényleg le a kalappal, nem tudom mennyire tudjátok, amikor megnyerte a magyarországi elődöntőt ebben a versenyben, akkor ő bement a szervezőbizottsághoz, mondta, hogy bármit megtesz a sikerért, ha kell, akár nővé is operáltatja magát. És akkor ott Jocit felvilágosították, hogy szakállas nő már pedig létezik, és ezt a versenyt már egyszer meg is nyerte.
Megmondom nektek őszintén, hogy amikor először megláttam Conchita a Wurst életemben, akkor álltam meg a fejlődésben. És csak egyet sajnálok, hogy nem 18 évesen vagy 16 évesen láttam meg, mert akkor még mindig annyi lennék. Na mindegy, gyerekeknek nem utogassátok meg a nénit, jó? Vagy bácsit, vagy néni, vagy... Nem tudom, ne menjünk ebbe a kérdésbe bele. De mi egyébként gondolkodtunk ezen, hogyha ezen a sinkroni tovább gondolkodnánk, akkor Pápa Jocit jövőre elindítanánk el azon az Euróvíziós Dalfesztiválon, de előtte átműtenénk mondjuk Kecskének. És akkor Pápa Joci, mint Kecske, bemenne a versenyre, elénekelné a nótáját, mint szerintem női Kecskének neveznénk, és szakállas férfiként bemenne. Szóval kicsit bonyolult a probléma, de még van esély. Na kérem szépen! Beszélgettünk már sokat a PR-ról, de most már én is, ha már nem ihatok, akkor legalább én is hagy beszéljek róla. No, nézzük meg, hogy ki mivel hűti magát, amikor nagyon, nagyon ráér délelőttönként, mert nem kell menni dolgozni. Nézzük, akik sört isznak, inkább azok emeljék fel a kezüket nekem, gyönyörű szép kezüket, akinek van sör, az emelheti a sört is. Így van, hát nem vagyunk olyan sokan. Jön az ősz. Borosok, pezsgősök? Nem? Kevesebb a bor, még kevésbé fogy. Jó van. Nézzük, hogy vannak-e pálinkások, mert azért ott van a kemény mag, ugye, pálinkások. Mi van? Csak ennyien vagytok? Hát mondom, gyerekek, hát ti nem vagytok-e piás népség, de komolyan mondom. Ki volt vizet? Vizet? Mindenki vizet iszik. Melyik az? Miért iszod a vizet? Miért mondom, a vizet megissza, meg énekelsz itt, hogy Józikám, hagyd már a színpadot nekünk. Gyerekek, hát vizet tudjátok, kik isznak? Jól tudja itt elől az úr! Tudja, mit mondod? Tiszta vizet igyanak az állatok! Mit tettem? Egy fésgyúli árát én már lenyeltem. Macska jajtó nem féle. Egy potyakörbe a vizet igyanak az állatok, nálatok, én nem élhetek pira nélkül. Tisztok vagyok, ettől leszünk állatok, várjatok, míg az agyam le nem épül. Csabelya, laboré! A manyósom elé állok! Csabelya, laboré! Nem bánom, a rácsulázok! Csabelya, laboré! Az anyósom elé hányok! Csabelya, laboré! Ja Istenem, mit tettem? Fél zsiguli állat én már lenyeltem. Macska jajtól nem félek, egy potya körben remélem még befélek. Három feles bevettem, amíg én még más iszom meg helyettem. A bort a sörrel itt kevertem, arcomat a konyha körrel letettem. Tudja, hogy tiszta vizet igyanak az állatok. Buli van! Nálatok, én nem élhetek pia nélkül. Tiszta konyak, ebből leszünk állatok. Várjatok, míg az agyam le nem épül. Csabelya, laboré! Szaladjunk, hogy jön a róka! Csabelya, laboré! Egyenesen a katyóra! Csabelya, laboré! Szaladjunk, hogy jön a róka! Csabelya, laboré! Tempo! Tiszta vizet igyanak az állatok. Gyerünk! Nálatok, én nem élhetek pia nélkül. Hopp, hopp! Tiszta konyak, ettől leszünk állatok. Várjatok, míg az agyam le nem épül. Csabelya, laboré! Sörbor Hubertus! Csabelya, laboré! Éva Vermut vodkával! Csabelya, laboré! Jägermeister Unico! Csabelya, laboré! Tetszatacsotá! Hey! Tiszta vizet igyanak
az állatok, de jó itt nálatok! Jaj!